Magukat nyitra, kiszöldnék a mókus és cápa. Sönény nyusz és szarvas bagoly bent az oduban. Ez itt az állati show. Nézd itt az állati show. Üt és szalad mindenki, ha indul az adás. Ha hozzánk jössz, jó helyet kapsz, nagyon fontos, hogy jól láss. Ez itt az állati show. Nézd itt az állati show. Állati jó, jön az állati show. Állati show. Mai műsorunk vendége a nyuszt. A nyuszt Írország legritkább és legmegfoghatatlanabb emlőse. Nagyon nehéz kiszúrni. Nézd, ki van ott, mami! A haverod, a nyuszt! Ki? A nyuszt! Évekkel ezelőtt kölcsönkért egy ecsetet, és azóta sem adta vissza. Mi? A nyuszt másik neve famacska. És nem nehéz kitalálni, honnan kapta a nevét. Szerintem eléggé hasonlít egy macskára. Nem tetszik, ahogy kinéz ez a nyuszt. Mi van, ha a mi fánkon is élet? A mi fánkon nincs nyuszt, Gray. Itt csak mókusok vannak. De mi van, ha mégis? És mi van, ha éhes? És mi van, ha meg akar enni? Gray, a mi faházunk biztonságos, és ide nem jut be egy nyuszt sem. Biztos? A nyuszt egy gyönyörű állat csoki barna bundával és krémsárga folttal a torkán. Kicsit úgy néz ki, mint a vidra. Mint egy finom, ízletes csokis vidra. Kicsit csak is vidra. A nyusztnak nagy kerekfülei, hosszú bajsza és hosszú bozontos farka van. Nagy éles körmei is vannak, amit mászásra használ. Ti nagyon cuki nyusztok lennétek. Akkor jöjjön a B-terv. A nyusztnak tökéletes a szaglása, hallása és a látása. Ettől olyan kiváló vadász. A nyuszt egy gyönyörű állat, nem igaz, nagyapa? Mi? Mi az, Mina? Ráj, ideges! Légy, gyere már ide! Nagyapa, ez csak egy légy. Nem kell bántani. Egész héten idegesített Mina. Vagy én megyek, vagy ő. Nagyapa! Jól vagyok, semmi baj. A nyuszt éjszakai állat, ami azt jelenti, hogy éjszaka aktívak. Elég félénkek és óvakodnak az embertől, így nehéz észrevenni őket a vadonban. Nehéz észrevenni, ne is mondd! Legalább 2 éve keresem ezt a fickót. 2 éve várom, hogy visszaadja az ecsetemet. Ki? Az a nyuszt! Az a tolvaj a tévében! Miért kellene egy nyusztnak a te ecseted, papi? Hát pontosan ez itt a kérdés, pici, mert az az én ecsetem, és kérem vissza! A nyuszt magányos, azaz egyedül él. A hím és a nőstény is magának való, és szeretik a saját teret. 8, 9. 10, nagyon ügyesek. A legjobbtól tanultak, Fám? 16, 17. ha így folytatják, megdöntik a rekordodat, Frankie. Mi? Nem fogják, ugye? Annyira azért nem jók. Frankie! Ó, bocsánat, úgy értem, hajrá! A nyuszt otthonát odúnak hívjuk, amiket fák üregében, sziklák repedéseiben vagy régi épületek belsejében készítenek. Ez a hajnak még sosem hagyott cserben. Csak még egy kicsit. Gyönyörűek vagytok. A nyusztoknak több ilyen odújuk is van a területeiken, hogy legyen hol megpihenni vadászat közben. Képzeld el, milyen finomságok lehetnek egy csokis vidra odujában. Húsvéti tojás, májva cukor és csokis brownie. Csokis brownie. A
nyusztok régi madárfészkeket is elfoglalnak, sőt a mókusok odúját is. Hallottad ezt, Red? Lehet, hogy a mi odunk nem érdekli, mert túl magasan van. A nyúztok tudnak mászni? Vagy, mert a te oldalad túl rendetlen. A nyúztok ez egyáltalán nem érdekel. Vagy az én oldalon túl rendes. Hát, ez már hihető. Hallottad ezt, Red? Azt hiszem, valami mozog kint a fészelben. Ugyan, hiszen nekünk nincs is fészerünk. A nyuszt mindenevő kis madarakat és emlősöket, békát, gilisztát, bogarakat, bogyókat és gyümölcsöket esznek. Úgy, minden csak a nyusztról szól. Egyik pillanatban még együtt teáztok, a következőben kisétál a vadi új ecseteddel. Papi, szerintem ideje lenne elengedned. Lehet, hogy igazad van, pici. Majd azt mondom, egy régi úcska ecset volt. Ez elég jó. Egy kötött ecset! Mami, te egy zseni vagy. Így mondom, a nyuszt ennek a közelébe sem mehet, jó? Nem válogatnak, a nyuszt a döglött állatot is megeszi, ha azt talál. Nincs kegyelem, légy uraság, gyere! Nagyapa, nem értem, miért zavar ennyire ez a légy. Ő is egy élőlény, mint teljes ény. Te rusnya kis légy! Így, miért nem kell betetni a ablakon? Nagyapa! Oké, nincs baj, jól vagyok, túléltem. Régebben sokkal több nyuszt élt Írországban, de az évszázadok alatt több okból is csökkent a számuk. Az erdőket, melyben éltek, kiirtották, megmérgezték őket, hogy az embereknek több termőföldjük legyen, és bundájukért is vadászták. Oké, ha nem áll jól a hajunk, csak egy megoldás van. Egy sapka. Aztán, még a nyúznál is cukipak vagytok. Úgy 40 évvel ezelőtt új törvényt vezettek be a nyuszt érdekében, és a populáció azóta egyre csak nő. Számuk már dupla annyi, mint egykoron volt. 23, 24, 25. Hajrá, kölykök, menni fog! De ha nem, az sem baj. Nem mindig csak a győzelem számít. Frankie, csak nem félsz, hogy megdöntik a rekordot. Te olyan vagy, mint egy nagy kölyök. Csak ügyesen. Rúgd bele, Flo! Ne is le! Gyere csak ide! Frankie Fox! Ebben a házban ilyen nem szokás. Áj, ez úgyis egy hülye játék. A nyusztok számának növekedése Írország egyes részein meglepően jó hír egy másik állat, a vörös mókusz számára. Nem mondd, hogy mókusokat is eszik. Ez a csoki vidrak, ez kicsit túlzásba esni, nem Plop? Vajon van valami, amit a csokis vidra nem eszik meg? Szerintem biztosan nem szívesen enne kelbimbót. Kelbimbó! Fúj! Ucsi kelbimbó. Mint tudjuk, a vörös mókusnak meggyűlt a baj a nagyobb rokona az amerikai szürke mókus érkezésével. Mivel azonban a szürke mókus több időt tölt lent a földön, mint a fán élő vörös mókus, gyakran ki van téve a veszélynek, hogy a nyuszt zsákmánya legyen. Hűha, tehát a nyúzt lényegében segít nekem. Mindegy. Akkor Rubi mögött leszek, ha kellenék rád. Ítélem le életem hátralévő részét, oké? Egyedül rettegve, hogy megesz egy nyúszt. Ismételjük át, mit tanultunk a nyusztról. Az egyik legritkább és legészrevehetetlenebb állat. Sötét, csoki barna bundája van, és jellegzetes krém-sárga folt a torkán. Éjszakai állat, és szeret egyedül élni. Mindenevő és sok különböző ételt eszik, és az ír törvények védik, vagyis tilos vadászni rá. Biztos jól vagy, nagyapa? Jó nagyot estél. Ne aggódj miattam, Bina. Én jól vagyok. Legalább megszabadultam attól az üldöző légtől. Viszlát holnap, nagyapa, jó ét! Jó ét, Bina! Ideje elbúcsúzni a nyusztól.
Találkozzunk a következő adásban. Az új 50-es adogató rekord győztese Flip Flop és Flop! Legközelebb elérjük a 60-at. Vagy akár 100-at. Vagy 10-70 akármennyit. Frankie! Egy, kettő, Jól van. Egy, kettő, három, leesett. Nem az én hibám volt. Egy, kettő, valami baj van a labdával. A szinkront a Da Vinci megbízásából a Director Studios készítette. Produkciós vezető Óriás Maja.